Üdülj nálunk, támogasd céljainkat adománnyal. A Gyöngyszem újlátásmód üdülő és fejlesztőház elsősorban egyesületünk tagjainak és sorstársainak rehabilitációját és rekreációját szolgálja. Célunk, hogy egy olyan biztonságos, nyugodt és inspiráló környezetet biztosítsunk számukra, ahol testi-lelki feltöltődésre, elcsendesedésre és kapcsolódásra nyílik alkalom. Amennyiben kapacitásunk engedi, lehetőségeinkhez mérten támogatóink előtt is megnyitjuk a ház kapuit, hogy ők is részesei lehessenek annak az élménynek, amit ez a különleges hely nyújt. Bükszék természeti szépségei, a szávusz gyógyvíz, a kertből az erdőbe induló túraútvonalak, a csend, a kilátás, a béke és a csapatépítésre kiválóan alkalmas 70 négyzetméteres terasz és közösségi helység. Ez a ház nem egyszerű szálláshely, hanem egy valódi inspiráló környezet, ahol a természet közelsége, a nyugalom és a fejlődés lehetősége találkozik. Az üres időszakokban, amikor nem fejlesztő programokat tartunk, a házat szívesen felajánljuk tagjainknak, sorstársainknak és támogatóinknak használatra a költségek megtérítése ellenében. Ezeket az összegeket egyesületünk adományként fogadja, és az így befolyt támogatásokkal a ház fenntartható működését biztosítjuk. A befizetett adomány összege a foglalás véglegesítésének feltétele. Ugyanakkor a költségmegtérítésen felül egyéb adományokat is örömmel fogadunk, hiszen ezek járulnak hozzá leginkább ahhoz, hogy a fejlesztőház hosszú távon szolgálhassa közösségünket. Fontos kiemelni, hogy a ház használatának feltétele a házirend elfogadása, amelyet minden látogatónak be kell tartania. Ez a fejlesztőház közösségi összefogással, 2 megboldogult tagunk örökségéből és további adományokból jött létre. Méltósággal, odafigyeléssel kell bánnunk vele. Amennyiben igénybe szeretné venni az ingatlant, akár egy apartmant, akár az egész házat egyben, akkor munkanap 10 óra és 14 óra között egyeztethet Szabó Alexandrával a +36 20 533 20 32-es telefonszámon. Ez a nyaraló annak az élő bizonyítéka, hogy mire képes egy elkötelezett közösség.